Köszönöm szépen a miniszter úrnak is a beszámolóját. Két személyes félmondattal kezdeném. Az egyik az, hogy én is érdeklődéssel néztem a bemutatóját, illetve a prezentációját is, és itt erre térnék ki egy félmondatban, hogy maga az, hogy ön szemléltetett, és ez is kiválóan segítette a megértést, hogy grafikonokat láthattunk itt mindnyájunk előtt kivetítve szlájdokon, és itt jelezném azt, hogy azt sajnálattal veszem tudomásul, hogy ön nem járult hozzá ahhoz, hogy én is ugyanilyen módon prezentációt tartsak. Én írtam önnek egy kedves levelet erről jó pár héttel ezelőtt, abban kértem a segítségét, hogy hagyj legyen az, hogy én is prezentálok, ön ez nem járult hozzá, úgyhogy most egy kicsit a párbeszéd, egy kicsit olyan, hogy akkor én az egyik kezemet így hátra kötözve az ön jó voltából kell vívnom. Azt tudom önnek ígérni, hogyha majd adódik egy olyan helyzet, hogy fordított a felállás, akkor én ezt nem így fogom tenni, hanem önnek lehetőséget adok arra, hogy ön prezentáljon, hogyha egy fordított felállásban vagyunk. A másik az egy már az előadásához, illetve amit eddig láttam öntől, szeretnék egy személyes félmondattal kezdeni, a másik ilyen személyes félmondat. Remélem nem lesz sértő, már is magyarázni fogom, mit akarok mondani. Van ez egy kifejezés, hogy illetékes elvtárs, nem tudom, hogy ismeri ezt, ne bántodjon meg. Ez csak egy kabarészám, Koltai Róbert adta elő ezt rendszeresen a rádió kabaréban. A illetékes elvtársnak két tulajdonsága volt, amit én láttam. Hát fiatal gyerekként láttam a kabarédeket, visszanézhető Koltai Róbert zseniális ebben. Az illetékes elvtárs két dolgot csinál mindig minden hozzá tartozik, de ugyanakkor sok konkrétumot nem mond, hogy úgy mondja, egy kicsit félrebeszél, illetve azt is teszi időnként, hogy kritizálja a kérdésfeltevéseket. Nagy tisztelettel mondom, miniszter úr, én sokszor ezt a két tulajdonságot látom önnél, és ezért tudom ebből a szempontból, még egyszer mondom, nem sértően ebből a tekintetben illetékes elvtársnak tekinteni, amit ön tesz. Én úgy gondolnám, hogy úgy strukturálnám a kérdéseimet, hogy beszélnek a múltról, a jelenről és a jövőről, mindegyiket röviden jellemezném, és aztán tisztelettel kérdéseket teszek föl önnek ezzel kapcsolatosan, mert mindig fontos, hogy ilyen sorrendben lássuk. A múltat én két szempontból tudom vizsgálni. Nézd meg, hogy milyen ígéretek hangoztak le az ön szájából, ezt gyorsan végigmegyek, mert tudom, hogy mi lesz ennek a reakciója, úgyhogy ezt nem is húzom az időt, de nézzük meg a teljesítményt is a múlt tekintetében. A múltról valószínűleg nagy vitánk nem lehet, mert tényeket látunk. Utána nézzük meg a jelent, ott már lehet vita köztünk, hiszen a jelen folyamatait lehet, hogy másképp ítéljük meg. A jövő pedig nyilvánvalóan egyikünk sem látja. Nézd meg, hogy ön hogy látja a jövőt, és én hogy látom a jövőt. A múlt tekintetében gyorsan az ígéreteket ígérem, hogy csak elhadarom, hogy ön mikor mit ígért. Hát 2022 májusában tűpontosan megrajzolta a jövőt, mert azt mondta, hogy a GDP arányos költségvetési deficit 22-ben 4,9, 23-ban 3,5% lesz, az inflációra meg azt jósolt, hogy 22 évben 9-10%, 23-ban 3,3-5% lesz, és azt jósolt, hogy 23 végére 3% környékére várja az inflációt. A valóság úgy jött szembe, hogy 22-ben 6,2, 23-ban 6,7%-os deficit lett, az infláció 22-ben 14,5, 23-ban meg 17,6 lett. 23 januárjában ön volt a Magyar-Francia Kereskedelmi és Iparkamarának az üzleti ebédjén, ahol arról beszélt, hogy 23-ban 1,5%-os növekedést érjen el szeretett hazánk, és arról is beszélt, hogy kezelni kell az inflációt. Hát itt ön ugye előjelet is tévedett, mert a pozitív szám helyett egy recessziós adat lett 23-ban. 23 novemberében, november 14-én ön azt mondta, hogy a magyar növekedés az egyik legjobb az Unióban, sőt arról beszélt, hogy 24-ben, az most van a évnek a vége, a 24 az a növekedés helyreállításának az éve lesz. Hát a valóságot azt ugye ön is bemutatta itt teljesen pontosan, a harmadik negyedéves GDP adatunk az ugye mínusz 0,7, és mindnyájan drukkoljunk annak, hogy idén évvégén azért egy jó pozitív, de azért mégiscsak egy pozitív nullás szám lesz, sajnos csak. És az Eurostat adatait mindjárt mutatom, hát majd csak szóban fogom tudni elmondani, mert prezentálni nem fogom tudni. Ott azt látjuk, az Eurostat adatok alapján az utolsók vagyunk itt sajnos. 24-ben, idén januárjában ön egy véleménycikket írt, január 3-án olvastam, ahol ön egy 4% körülre gyors GDP növekedés mondott az év egészére, áprilisban ő már csak 2,5%-ot mondott, és májusában, május 29-én, az csak egy fél éve volt, ön azt mondta, hogy 2024 első negyedévében újraindult, ott egy T is volt a végén, tehát múlt időben a gazdaság. A valóságot én meg úgy látom, hogy ön és önök most is arról beszélnek, hogy majd jövőre kell újraindítani a gazdaságot. Ezt gyorsan elhallgatom, én tudom, hogy mi lesz önnek a válasz, és abban egyetértünk, azt fogja mondani, hogy nem csak ön tévedett, mindenki más is tévedett. Ez lehetséges, hogy így van, de mégiscsak önöl itt velünk szemben. A múltról ezt tudom mondani. Hát ugye egy újságírói címet tudok idézni, amikor az ön jóslatairól egy újságíró
azt írt egy cikkben, hogy olyan, mintha háttal állva csukott szemmel lőne a céltáblára, akkorákat téved folyamatosan. Én meg mondjuk egy ilyen időjárás jelentést tudok venni, hogyha ön egy időjós lenne, és esőt jósol, akkor biztos, hogy napsütés lesz, ha pedig napsütés jósol, akkor én biztos, hogy esernyővel és esőkabátban indulnék el otthonról. Ha mondjuk lottózik, vagy kaszinózik, akkor azt kérdezném öntől itt kérdésként, hogy milyen számokat játszik meg, mert azokat biztos nem érdemes megjátszani, mert tudja, hogy nem jönnek be, de nem a múltbéli ígéreteit szeretném itt elsősorban mondani, a múltbéli teljesítményét szeretném, ez a második gondolatköröm a múlttal kapcsolatosan. Hát itt pedig egy tényeket tudunk mondani, tehát nem csak az ígéret, a múltról tényeink vannak. Ha az ön volt főnökét, az ön nagy elődjét, Matolcsy Györgyöt mondjuk, aki szintén nemzetgazdasági miniszter volt, 2010 második negyedévétől 2013 első negyedévéig, akkor az ő miniszterség alatt, tehát az ön elődje, az ön volt főnöke miniszterség alatt a negyedéves GDP változásnak a mértéke az plusz 0,8%-ról mínusz 0,6%-ra csökkent. Mióta ön a minisztertiszt lett, a miniszter úr, 2022 mondjuk, hogy második negyedév óta, azóta sikerült a negyedéves GDP változásnak szabad esésben zuhannia, most mondjuk mínusz 0,8 körülre. Tehát egyébként egy zárójel, nem igazak azok a fideszes, hogy is mondjam, csak házi legendák, hogy Matolcsy György valami nagy GDP varázsló lett volna, de legalább nem zuhant akkorát a mutató az ő idején, mint most az ön idején. Ezért van az, hogy a közbeszédben ön sokan gazdaság visszafejlesztési miniszter címmel illetik. Ha én prezentálhattam volna most, tehát hogy ön hozzájárult volna ehhez, akkor egy grafikot mutatnék most önnek és mindnyájunknak, ahol arról tudnék beszélni, hogy a kumulatív, az összesített reál GDP növekedés az ön miniszterség alatt 22 májustól 24 novemberig hogyan alakult a régiós országokban. Azt tudnám mutatni itt a grafikon, itt felültem a grafikon, de csak szóban tudom önöknek itt körülírni, hogy mondjuk Romániában 9,6%-kal nőtt ebben az időszakban az önminisztersége alatt, Ausztriát is mondhatnám, de az is jelentősen magas, de csak a velünk versenytárs régiós országot, Horvátországban 13,5%-kal, Szlovéniában 8,6%, Szerbiában 7,7%, Lengyelországban 7,9%, Bulgária távolabbról régió 7,2%, nálunk ugye pedig ebben az időszakban összesítve mindössze 4,3%, tehát a régiós összeosztásban drámaian lemaradtunk az ön minisztersége alatt. Az előbb említettem, ez lett volna egy második grafikonom, hogyha ön ehhez hozzájárult volna, ahol az Eurostat adatait mutatnám be, gondolom mindjárt hiszünk az Eurostat adatoknak, ahol azt lehet látni, hogy a GDP-nek a növekedési adatai 2024 harmadik negyedévben, ez a legfrissebb, amire tény van. Én most időtakarékosságból nem sorom fel az összes Európai Uniós tagországot, egy tényt állítok önnek, Magyarország az utolsó, messze az utolsó, a mínusz 0,7%-os harmadik negyedéves növekedésünk. Ha kérnék végig felsorolni az összeset, az egyik végleten Írországban plusz 3,5-el, de egy hosszú sora van az országoknak, ami 1% körüli növekedéssel van, és összesen negatív növekedés rajtunk kívül 4 darab ország van, de ott is a következő legnagyobb az Lettország mínusz 0,2-vel, a messze legnagyobb harmadik negyedéves adat az 0,7, mínusz 0,7 az önminisztersége alatt. Magyarország az uniós átlag, az euróországok átlaga pedig 0,4. Itt csak egy zárójelben utalok vissza, amit ön többször is mond, a német gazdasággal kapcsolatos összeosztás. Hát ez sem igaz, hogy a német gazdaság húzza vissza a magyart, a német gazdaság icipicivel, de már a harmadik negyedévben egy pozitív számot tudott mutatni. A második tényadat, amit ide tudok önnek hozni, az a IMD-nek, ugye ez az Institute for Management Development, ez a svájci intézménynek a versenyképességi rangsora, amely 67 országot vizsgál, és a legutolsó adata, az idén nyáron hozták ki, ezt, hogy évente láthatjuk, az idén a 54. helyre jutottunk, 8 helyet csúsztunk vissza egy év alatt az IMD versenyképességi rangsorában. Az ön minisztersége alatt 8 helyet csúsztunk vissza, az 54. vagyunk, csak hogy jelezzem, 67 országból vagyunk az 54. helyen, állati vonzó szomszédaink vannak, egyik oldalról Törökország, másik oldalról Botswana között vagyunk a versenyképes rangsorban. Ha tudtam volna prezentálni, akkor ennek a konkrét számait is be tudtam volna mutatni. És miniszter, én azt látom, hogy egyrészt az ígéretek nem teljesülnek, én ezt tudomásul veszem, hogy azt mondja, másoknak se ez rendben van. A teljesítményt sem tartom nagyon jónak, de az meg zavar, hogy ön sokszor embereket és intézményeket igazít helyre,
olyan módon, amit szerintem nem lenne szabad. Tisztelettel 2 emelnék ki ebből. Az egyik az egy nagyon friss dolog, múlt csütörtökön a statisztikai hivatalt teszi helyre. Nekem biztos nem tisztségem ilyen számon megvenni a statisztikai hivatalt, de a függetlenségét abból a szempontból, hogy egy kormányzati szereplő megmondja egy statisztikai hivatalnak, hogy hogyan kéne írnie egy friss számról, még akkor is, hogyha szakmailag mind a 2 oldal védhető. Szerintem nem szabad miniszternek, a statisztikai hivatalnak a közleményét véleményezni, pláne a nyilvánosságban kiadni egy közleményt arról, hogy valójában hogyan kéne a KSH-nak publikálni a számait, az az én meglátásom szerint hiba. Az pedig végképp nagy hiba, amikor az embereket teszi helyre. Egy lakossági fórumon nem olyan régen, november 21-én, nem konkrétan, tehát ő azt mondta általában, amikor a migrációról volt szó, de Magyarország tekintetében azt tudom idézni, hogy azt mondta, hogy nem tudják az emberek, hogy milyen jó nekik Magyarországon, mondta ön egyébként általánosságban is érthetően, de egyébként konkrétan a migrációra és a Magyarország migrációs helyzetre utalva, általánosan is, hogy az emberek nem tudják, hogy milyen jó. Ebben a témában lehet, de szerintem nem jó az embereknek ilyeneket mondani, miniszter úr, és hogyha az inflációra, a GDP-re, az egészségügyre, az oktatásra, és olyan hosszan mondhatnám sort, a jövedelmi egyenlőtlenségek, a korrupció, az EU-s pénzek nem megérkezése, és hosszú sort tudnék mondani, ezzel kapcsolatban pedig az emberek azért nem tudják, hogy milyen jó nekik, mert nem jó nekik, amit önök teljesítenek. Úgyhogy a jelen helyzetet, és már a jelennél tartok összefoglalva, én azt látom, hogy egyszerűen nem mozdul előre a válság előtti szinthez képest érdemben a magyar gazdaság, borzasztó rosszak a kilátások, nem látszik, hogy a zuhanó beruházásokkal mi fog történni, zuhannak beruházások, és amit előbb is mondtam, rossz hír az, hogy a régió szinten is rosszul teljesít a magyar gazdaság, különösen a GDP adatok azok, amelyek tragikusak, amelynek sok következménye közül az egyik következmény az az, hogy a piaci bizalom, én úgy látom, hogy kezd elveszni. Nem meglepő, hogyha elveszik a piaci bizalom, mert hogyha önök mondjuk éjszaka vezetne be új törvényeket, hogyha bizonyos ágazatokban deklaráltan, tudatosan próbálják kiiktatni a versenyt. Nem idéztem szó szerint, de szintén ezen bizonyos lakossági fórumon ön arról beszélt, hogy egy konkrét szektorban, az élelmiszer kiskereskedelemben hogyan próbálja a piaci versenyt befolyásolni. Ha az állam beleszól mindenbe, ha kiszámíthatatlan gazdaságpolitikai intézkedéseket tesznek, ha különadókról időnként azt mondják, hogy tuti majd kivezetik, majd 24 januárjában, na majd 25 januárjában biztos kivezeti, de aztán mégsem, aztán egyetlen éjszaka újabb adókat vezetnek be, annak az a következménye, hogy a piaci bizalom el tud veszni, és ennek van számszerűsített mutatója, amit ön is mutatott a grafikonján, miniszter úr, hogy a GDP arányosan 4,8%-ot kell fizetnünk az államadósság kamataira. Önnek erről nem volt grafikonja, nekem lett volna, hogyha tudom mutatni, hogy az Európai Unió összes tagországa közül messze nálunk a legmagasabb GDP arányosan, amit az államadósság kamataira kell fizetni. Nem az államadósság szintjét kritizálom, az államadósság kamataira fizetett összeget GDP arányosan kritizálom, messze nálunk a legmagasabb a 4,8%-os adat. A következő ország az egy Lengyelország, de ott is egy 3-assal kezdődő szám GDP arányosan. Számszerűen meg idén nagyjából 4000 milliárd forintot fogunk erre fizetni, mindnyájunk pénzéből. Erre 2 dolgot tudok mondani, ez minden magyar ember az újszülöttől az aggaskánig, minden egyes nap 1000 forintot fizet államadósság kamataira az önök rossz gazdaságpolitikai miatt. Ez több, mint amit az egészségügyre vagy az oktatásra költenek. Szintén öntől tudom idézni, amikor azt mondja, hogy nem kell ehhez Nobel-díj, bármit, hogy a gazdaságpolitikát vinni. Ez lehet, hogy nem kell, de ennél több hozzáértés kéne szerintem az emberek érdekében. Én egy ilyen killódást látom, egy ilyen folyamatos improvizációt látok a jelenben. Na de és akkor végül a jövő. Először egy személyes dolgot hagy mondjak, hogy ne kapcsolatos miniszter úr. Ugye a főnökének, Orbán Viktornak van egy ilyen sajátos személyzeti politikája, ezt én kívülállóként sokszor nézem, és szerintem egy nagyon sajátos személyzeti politika következtében ön ugye mégsem lesz jegybankelnök, hanem az ön versenytársa, Varga Mihály pénzügyminiszter az, aki megnyerte ezt a pozíciót. Ő nyert. Szerintem mindketten, hogy is mondjam, csak hát nem a legalkalmasabb miniszterek, én magamnak azt mondom, hogy alkalmatlan miniszterek.
ezt csak jelzésként mondom, a személyzeti politika következtében mindkettőjüket felfelé buktatják, de valójában szerintem két dolog fog ebből sajnos következni, és mind a kettőt őszintén sajnálom. Az egyik az, hogy mert mindketten illetve a kettő összefügg, egyben mondom akkor, mert mindketten önök az új pozíciókban szerintem boldogtalanok fognak maradni, hiszen mind a ketten a másik pozíciót szerették volna, én nekem ez meggyőződésem. Ezzel az önök közötti konfliktus fenn fog maradni. Hogy bővebben kimondjam, mert látom, hogy biztató mosolyog rá miniszter úr. Nekem meggyőződése, miniszter úr, hogy ön, hogy is mondjam, csak egészen fiatal kora óta, elnézést, ilyen személyes mondatot megengedek, 15 éve látom, jegybank elnök szeretett volna lenni, most nem ez lesz. A Varga Mihály pedig jó sok éve a fiskális politikáért felel, és most egy másik területért kell felelnie. Tehát én attól tartok, hogy az önök boldogtalanságának a következménye az egymással személyeskedő konfliktus lesz, és ez biztos, hogy rossz. Kérdéseim. Miniszter úr, önnek kapásból ebben az új szerepében, amit néhány hónap múlva betölt, egy bő évet fogja betölteni hitem szerint, kettős feladata lesz. Egyrészt a költségvetési egyensúlyért kell majd felelni, hiszen a költségvetési felelős miniszter lesz, ugyanakkor a mostani területéhez hasonlóan a gazdasági növekedést is kell forszírozni. A kettő definíció szerint egymással ellentétben tud csak lenni sok szempontból, hogyha pénzeket pumpál a gazdaságba, akkor ez a deficitet növeli. A kérdésem nagyon egyszerű az, hogy amikor ezt a kettő között mérlegeli, gazdasági növekedés vagy a költségvetés egyensúlya, akkor melyik ujjába harap majd, melyiket fogja elereszteni. Persze van egy egyszerű közgazdasági megoldás, ugye, csak inflációt kell elereszteniük. Ha inflációt elereszti, akkor mind a két feladatot elvégzi. Remélem, hogy nem erre az útra fog tévedni. A második kérdésem az ugye egy egészen friss hír sajnos. Az Európai Bizottság néhány nappal ezelőtt, most napra pontosan nem tudom, talán egy héttel ezelőtt visszadobta a magyar költségvetést azzal, hogy általában az Európai Bizottság nem hisz ebben, és hogy nem tartják alkalmasnak arra, hogy az elindított túlzott deficit eljárást kezelje. Az a kérdésem, hogy ön, ha önre vár majd ez a feladat, milyen módon fogja ezt a problémát megoldani. A harmadik kérdésem az még a mostani tevékenység kapcsolatos, a gazdasági miniszteri pozíciója. Itt kollégák által is elhangzott, meg az előző bizottságban is elhangzott, hogy sokak szerint egy teljes tévút az, amit az elektromos autók meg az akkumulátorgyárak kapcsán, hogy mindent erre egy tétre tettek föl. Leszek pontos, volt egy másik tétjük, az bejött, Donald Trump győzelme, zárójeles mondat volt, de az biztos úgy tűnik, hogy nem jön be legalábbis rövid középtávon, hogy az elektromos autók meg az akkumulátorgyárak legyen, ami mindent megold, nincsen diversifikáció. Egyébként ezt nem csak én mondom, hanem az ön volt főnöke, vagy az ön volt kollégái, inkább úgy mondanám. A Magyar Nemzeti Banknak a legfrissebb termelékenység jelentése is mondja azt, hogy sokkal gyorsabban megtérült volna a beruházás, hogyha jobban modernizáltuk volna a magyar gazdaságot, és ha nem 1000 milliárdokat az akkuiparba toltak volna. Tehát az a kérdésem, hogy ha ez a helyzet, akkor ön hogy látja a jövőt, mit fog tenni? Én annyit látok, hogy egyelőre annyi a csodálatos terv a jövőre, hogy mondjuk rendezünk majd, vagy önök azt terveznék, hogy rendeznénk egy olimpiát, az olimpia rendezésnek a nyereségéből majd rendbe hozzák az egészségügyet, és majd az felpörgeti az akkugyártást. Én nagyjából ennyit látok, mint hogy önök csak ennyit találtak volna ki. És akkor végül még néhány kérdés, hogyha megengedne, és aztán be is fejezem, és várom tisztelettel a válaszait. Jól állunk időben. A minimálbér kapcsán nagyon büszkén mondta azt, és egyetértek, milyen nagyon jó, hogy jelentősen megemelkedett jövőre a minimálbér. Na de euróban számolva az idén január 1-i minimálbér és a jövő év január 1-i minimálbér euróban számolva ugyanúgy nagyjából 700 euró, ha jól nézem, a két árfolyam alapján ugyanannyi tud lenni, hogy szerintem két kérdést vett fel, ezt nézzük sorba. Az első az, hogyha nem nő a termelékenység a nemzetgazdaságban, akkor tud emelkedni a bér, vagy a piac kiegyenlíti ezt, és a második, hogy nem látja szükségét, akár legalább középtávon is azt, hogy bevezessük az eurót. Én az euró szót itt a prezentációban semmilyen módon nem hallottam, mert ha bevezetnénk, akkor ez segítene megőrizni a béreknek az értékét és az árszínvonalat is. Ehhez kapcsolódó egy zárójeles alkérdésem, hogy az ön főnöke ugye 1 millió forintos átlagbért ígért 2027-re, ez reál értelemben több vagy kevesebb lesz a mai átlagbérnél. A második kérdésem, vagy nem így nincs sorrendezve, csak magamnak írtam, ön egy interjút adott Pogácsa Zoltánnak, ahol ön áradozott a bokrosi csúszóleértékelésről. Ön, ha jól értelmezte. Tessék? Mit mondtam?
Bocsánat, akkor Suránnyira gondoltam, a tandemet rosszul mondtam, arra gondoltam, elnézést, köszönöm szépen, Suránnyiféle csúszóleértékelésről, de az időszakot eltaláltam azért. Tervezi-e bevezetni ezt, vagy igazából már most is be van vezetve, csak nincs ez jogszabályba foglalva, ön ezt hogy látná? A újabb kérdés, hogy miért állítja azt, ön ezt többször is mondta interjúban, hogy a hitelfelvételnél jobb, mint egy viszonzatlan átutalás, és az EU-s pénzekre gondolok. Tehát, hogy miért lenne jobb a hitelfelvétel bármilyen forrásból, mint egy olyan átutalás, amit nem kell visszaadnunk. Az EU-s pénzekről itt nem tett említést. Az egyiket vissza kell fizetni, hitelfelvételt, és kamatköltsége is van, előbb említettem is. A másik esetben semmilyen költség nincsen. Én nem láttam az ön beszámolójában azt, hogy mindent megtenne azért, hogy ez megérkezzen. Ha újabb gondolatom vagy kérdésem, remélem reagál rá, hogyha olyan sikeresek a távol-kelet és egyéb mindenféle régiókkal folytatott gazdasági nyitás, akkor ön miért mutogat ma is, és máskor is Németországnak a gyengélkedésére, ahol egyébként ugye előbb mutattam be, hogy a harmadik negyedévben nálunk csökkent, ott pedig már egy icipici, de legalább nőtt a GDP, tehát ezt az összefüggést sem látom igaznak. Újabb gondolatom és kérdésem, hogy a különadókról önnek mi a véleménye? Nem érzi kontraproduktívnak, és ebből legalább kettőt kiemelnék, a kisker különadót és a tranzakciós adókat. Az első esetében a kisker különadónál az látszik, hogy a magyaroknak a külföldi költései rakétáznak, míg itthon kevésbé költenek. A tranzakcióadó esetében pedig az a veszély van, hogy a vállalatoknak a pénzforgalma kikerül egyre inkább az országból, ennek minden hátrányos következményével. Néhány kérdés van már csak. Az újabb kérdésem az, hogy sokan olvassuk, ilyetten, én legalábbis rémisztőnek látom azt hasonlatot, amikor szakértők arra figyelmeztetnek, hogy félelmetes lenne, hogyha Magyarország a török úton járna, ami persze sok tekintetben nem igaz, szerintem ebben legyünk igazságosak, mert akár mondjuk a külker, akár a folyófizetési mérleg nálunk pozitív, de az biztos, hogy a fedezet nélküli jövedelemkiáramlás, illetve a jegybank részéről az alacsony reálkamat igenis ebbe az irányba hatnak. Itt a lehetőség önnek, miniszter úr, milyen érvekkel tudnám meggyőzni mondjuk a most nagy kamatot kapó prémium állampapír tulajdonosokat, hogy majd ne váltsák vissza a papírjukat, és ne váltsák át azt más devizára, érveljen kérem emellett. Végül még a személyes elhelyezéséről szeretnék kérdezni. Az a hír járja, sajtóhír, hogy a Dürer kertbe végső soron 100 milliárd közpénzből épülő modern irodaházba költözteti majd az ön a minisztériumát, sőt az a hír járja, hogy a 100 milliárdos beruházás nem volt elég, és az önöknek további 20 milliárdos külön igénye volt a beruházóval kapcsolatosan. Tegye meg, hogy elmondja, hogy mi az, amiből még közpénzből újabb 20 milliárdot kell, milyen személyes igényeik voltak a minisztérium kapcsán, és egyébként összességében mit gondol arról anyagilag, hogy egy ilyen helyzetben közpénzből nem csak az ön esetében, nem csak a Dürer kert, a Kopaszigát, illetve a Bosnyák téren is sok-sok 100 milliárdért irodaházakat épített az állam közvetett módon adófizetői pénzből. A utolsó előtti kérdésem az, hogy hogyan látja a magyar költségvetési intézményrendszernek a helyzetét és a fejlődés irányait nemzetközi összehasonlításban. Jövőre ön milyen változtatásokat tervez, vagy akár ennél hosszabb távon is? Illetve ha az elmúlt évek költségvetéseit, ugye azt láttuk, hogy évközben számottevő mértékben kellett módosítgatni. Ennek legyünk igazságosak, volt egy Covid-járvány, meg egy orosz agresszió Ukrajnával szemben, amelyik valóban okot adtak erre, de azóta is vannak ezek, amelyek nem fűnnek össze két tényezővel. Ennek tükrében ön milyen változtatásokat fog végrehajtani a költségvetésnek a megbízhatósága tekintetében, annak tervezése kapcsán. És ha mégis lenne majd szükség évközi módosításokra az önminisztersége alatt, akkor várható-e az, hogy megtiszteli a parlamentet azzal, hogy idehozza a módosításokat megfelelő időben és mélységben egyeztetni fogja a parlamenttel, és a parlamenttől kér felhatalmazást, vagy folytatja ezt a rossz gyakorlatot, hogy kormányrendeletek formájában teszi ezt. Végül pedig a költségvetés hitelességét ugyanezt tudom mondani, az évközi adóváltozások sem helyesek. Ennyit szerettem volna mondani, hogy hallom a kollégáknak a türelmetlenkedését, később kezdtük, de én már is befejezem. Én tulajdonképpen ezeket szerettem volna mondani, kérdéseket és kritikát is, de hogy ne érje szó a ház elé, miniszter úr, hogy csak kritikát és kérdéseket teszek föl, bár azt hiszem, hogy ellenzékiként az a feladatunk, hogy kritikát és kérdéseket tegyünk. Én már is mondok megoldásokat is, jó? 3 mondatnyi megoldásom van. Szerintem 3 feladat van. Haza kell hozni a minket megillető, de az önök tudatos politikái miatt visszatartott Európai Uniós forrásokat. A
második feladat az, hogy a legrövidebb úton be kéne jelenteni az euró bevezetésére egy hiteles és reális céldátumot, és minden gazdaságpolitikai intézkedést a stabilitás és a fejlődés útja érdekében ennek alárendelni. Harmadik, ami egy feladat lenne, az, hogy helyre kéne állítani az önök kormánya által szétvert piaci bizalmat, hogy Magyarország újra egy vonzó befektetési célponttá váljon, és például a kamatok is érdemben tudjanak csökkenni, és a gazdaság érdemben növekedésnek tudjon indulni. De ne értse félre, miniszter úr, ezeket én nem tanácsnak adtam önnek, mert hogy jönnék én ahhoz, illetve azt is látom, hogy az önök kormánya erre már nem alkalmas, nem képes, úgyhogy ez már egy 26 tavasza után felálló új kormánynak lesz a feladat, hogy ezeket majd helyrehozzuk, az önök példáit, önök gondjait. Illetékes elvtársal kezdtem, abban remélem, hogy nem lesz igazam, hogy érdemben válaszol kérdésekre, amik mindnyájunk részéről elhangoztak. Ezeket szerettem volna elmondani, köszönöm szépen a türelmet. Vajda Zoltán kérdéseire most ja igen, hát kezdjük a prezentációval, tehát hogy nyugodtan eljött hozzám és prezentálhat. Tehát semmi baj nincsen. De ez a meghallgatás, ez az én meghallgatásom, gondolom, nem az öné, de még egyszer ebből ne csináljunk problémát, nyugodtan levetítheti, átküldheti, megnézek, reagálok rá, nincs ez a probléma. Csak tartjuk be a rendet. Én ülök itt, ön meg ott. Ugye a szavak használatát is azért próbálom egy kicsit, mert nem vagyok nyelvész, tehát az előrejelzés, az ígéret teljesen más. Jó? A másik dolog, hogy még egyszer, tehát válságkezelés volt, válság. Ne kezdjünk el mondani, hogy ezt mondtuk, aztán az, hogy Németország ilyen nagy bajban van, senki nem tudta. Senki nem tudta. És a harmadik negyedéves GDP az a fogyasztásból jön Németországba, és körülbelül egy negyedéves, de lehet, hogy 4-5 hónapos leg van, amíg a magyar gazdaságba átjön. Tehát én ezt egy pozitív dolog, át fog jönni a magyar gazdaságba, de ne hasonlítsuk el össze ugyanolyan intézkedéset, ha csak úgy nézzük, a készletből is ki lehet ezt elégíteni, ami ugye nem fog ipart növelni. KSH, meg melyik volt a másik intézményt, akit az emberek. Na, az emberek tekintetében azt tudom mondani, hogy a migráció tekintetében én ezt komolyan gondolom. A Magyarországon nem látják, mi van Párizsban. Tehát én oda, nem tudom, néha megérkezek, és tényleg azt kell hallgatnom a nagyköcsi dolgozók, kihez mikor törtek be, és mit csináltak. Az emberek nem érzik, hogy ez a biztonság, és ez a politika, amit folytat a kormány a migráció szemben, ez bizalmat, biztonságot, gazdasági biztonságot is okoz. Tehát szerintem erről van szó. És én azt gondolom, hogy ezt a kijelentést megtehettem, és továbbra is felvállalom. Másik KSH. Ha végignéz arra, hogy mit mondtunk, akkor nem arról szól, hogy a KSH-t hogy mondják ezt korrigáltul. Azt mondtuk szakmailag, hogy ugye miből eredt az egész dolog. Megint próbáljunk. Kijön egy kiskereskedelmi adat októberben. 4% év per év, 3,6 szezonálisan igazítva. Hó per hó talán 1,2. Mit csinál az ellenzéki sajtó? Ja, hát az nem számít, hogy a fogyasztás az rendben van. Hát a 2011-hez képest ugyanott vagyunk. Az ellenzéki sajtó kiragadott egy olyan adatot a sok jó adat között, ahol megtalálta, amit félre lehet értelmezni rosszul. Tessék? 21, bocsánat, rosszul. Mert mi történt? A KSH, az Eurostat politikájának meg a 15-ös bázist áttette 2021-re. Ez egy statisztika. De rossz az értelmezés. Nem arról van szó, hogy a KSH csinálja rosszul, vagy Eurostat, rossz értelmezést ragadtak ki. És alapvetően arról van szó, ha már értelmezni akarja valaki, akkor az a 19-hez kell értelmezni, vagy egy olyan adathoz, ahol nem a koronavírus járvány után visszapattanó fogyasztásról van szó. Álljon már, mert egy olyan évet veszünk ki, amikor a 20-as év után a 21-ben visszajön a fogyasztás és helyreállunk. Személyzeti politikát hagyjuk, versenyképesség. Tehát én is tudok mondani arról, hogy hol versenyképességben meg előre kerültünk. Tehát már megint kezdjük azt, hogy ilyen izéket, tehát a Standard & Poor's Strategic Opportunity Index
ben megelőzzük a kelet-közép-európai országot, és még Lengyelországot is. A Világbank Business Ready indexébe a legjobb csoportba került Magyarország, megelőzi Portugáliát, Romániát, Görögországot és Bulgáriát. Ne haragudjon, a módszertant is jó lenne ismerni, hogy milyen szempontból nézzük, egy csomó versenyképes indexben nagyon jól állunk. GDP, megint kiragadunk olyan dolgokat, ha GDP-t nézzük az első háromnegyed évben, nem a harmadik negyedéves, az elsőt, a második és a harmadik negyedévet összeadjuk, és úgy hasonlítjuk az unió szempontjából, középmezőnyben vagyunk. Megint miről van szó? Volt egy harmadik negyedéves GDP adat, ami rossz volt, mert beütött az építőipar és a mezőgazdaságnak a hatása, ami máshol nem volt. Egy-egy adatra próbálunk ráfeküdni, amikor hosszabb tendenciát próbálunk magyarázni. Tehát hosszabb tendenciát kell magyarázni, szerintem ez a fontos kérdéskör. Európai Bizottság kifogása. Én nem tudom, hogy az a levél kikerült-e vagy nem végül, amit ugye itt mindenki lehordozgat, hogy mit mond az Európai Bizottság. Hát nem azt mondja, ami a cikkben van. Nem azt mondja. Tehát nem azt mondja. A levél mellékletét kell elolvasni. A mellékletét. A mellékletét. És a mellékletben le van írva, hogy mi a probléma. Az összes tiszta badarság, amit mindenkit lehoz. Bele van írva, hogy a nettó elsődleges egyenlegnek a kérdése, és 2027-28-ról van szó. Nem 25-ről, nem 26-ról, hanem 27-ről és 28-ról. Tessék elolvasni. Megint rendben van egy levél, fel lehet dolgozni, csak próbáljuk meg. Ez olyan körülbelül mondta, mint a hétvégéi gép leszállt. Lehozza a magyar hang, hogy leszállt. Egy 2011-es fotót valaki bekopizott oda, és azt mondta, hogy a reptéren leszállt. Normálisak, komolyan mondom, normálisak? Hát nem, csak körülbelül ott vagyunk most az évben a publikációban is, hogy mindent félreértelmezünk. Lásd az Európai Bizottságnak az a levele, tessék elolvasni alaposan. És lehet megvitatni. Benne van a mellékletben 2027-2028 nettó elsődleges egyenleg kérdésköre. Össze-vissza. Nem baj, sok minden gép leszáll össze-vissza. Csak ne felejtsük össze, ne keverjük össze, nem tudom, ezt az országot, meg azt az országot. Hát ez van. Voltak javaslatok is, köztük az egyik legfontosabb, az Európai Uniós források hazahozatala. Erről van egy véleményem. Tehát megint önök kampányolnak azzal, meg a Magyar Péter is, mint egy ilyen megmester, hogy az Európai Uniós pénzt majd ő hazahozza. Soha senki nem mondja el, hogy mi ennek a feltétele. Tehát az Európai Uniós pénzeknek nem azt mondod, hogy oda mész és elhozod. Már rég itt lenne. Vannak feltételei. Az első feltétele a migrációs kérdéskör. De. A második a gyerekvédelmi kérdéskör, LMBTQ kérdéskör. Harmadik kérdéskör a rezsivédelem. Negyedik a 13. Tessék megnézni az európai szemeszterbe az ajánlásokat. Lehet kiárusítani az országot és eladni az országot azért, hogy az uniós pénzek megérkezzenek, az az önök felelősségén fog száradni. Ezt gondolom erről. Ha meg korrektek akarunk lenni, írjuk le, hogy mi a feltétele. Még egyszer, írjuk le, hogy mi az ára. Írjuk le, mi az ára. Tehát azzal kampányolni, hogy akkor pénz meg így, írjuk le, mi az ára. Írjuk le, hogy az Unió mit kér érte. És akkor szerintem korrekt vitát tudunk folytatni. Köszönöm szépen. És sok mindent mondottam, mert vitatkozhatnék, de ezt most nem teszem meg ebben a sapkámban. Majd biztos lesz még lehetőségünk. A fiskális alkoholizmus kapcsán annyit szeretnék csak, hogy ne felejts el ön, hogy a jövő évi költségvetésben a deficit az 3,7-re van beírva. Én fölírtam magamnak egy számot, hogy ezután mi lesz.